európai szinten ezüstérmesek lettek, jövőre pedig már a világbajnokságon próbálhatják ki tudásukat. Ők a magyar etikus hackerek. De miben különböznek a hackerektől? Rendszereket törnek fel, vagy védenek meg? Válaszol a szakma egyik legfiatalabb képviselője. Azért járok a Pázmányon az információs technológiai karra, mert úgy gondolom, hogy ez az az egyetem, ahol nagyon figyelnek a hallgatókra, és nagyon erőteljes a hallgatói közösség. És úgy éreztem, hogy ezen az egyetemen van lehetőségem megvalósítani azokat a célokat, amelyeket más egyetemeken, ahol túl sok a hallgató, és emiatt kevesebb figyelmet egy hallgatóra nem lett volna lehetőségem. A legfőbb célom az lenne, hogy az egyetemen elindítsak egy úgynevezett etikus hacker tankört vagy szakkört, ahol olyan hallgatókkal gyűlnénk össze hétről hétre, akik ugyan nem értenek még ehhez a területhez, de érdeklődnek iránta, kutatásokat végezhetnének ezen a területen az egyetem támogatásával. Azt hiszem, hogy nagyon jók a magyar informatikusok. Jó informatikusnál mindenképpen nagyon fontos, hogy kíváncsi legyen, és eközben hajlamos legyen a mély matematikát is megtanulni, amit a saját kreativitásával ötvözve tud úgy kibontakoztatni, amivel már azt kell mondanom, hogy igen, nem a legjobb vidéki egyetemnek, vagy a legjobb budapesti egyetemnek a diákjai, a versenytársai, vagy szakemberei a versenytársai, hanem a legjobb kínai, vagy a legjobb amerikai, vagy a legjobb indiai. Most ugye 19 éves vagyok, először 6 éves koromban találkoztam az informatikával, és igazából azonnal elkezdett érdekelni. A hekkelés az most már 5 éve kezdődött, 2006-ban Ausztriában jártam, és Ausztriában már akkor nagyon sok helyen használtak vezeték nélküli internet hálózatokat, és láttam, hogy a szomszédok is ilyet használnak a lakásunk mellett, és elkezdett érdekelni nagyon, hogy ez hogyan van titkosítva, meg hogy működik, meg ilyenek. Tehát alapvetően nem voltam, akkor még nem egy etikus szándékkal néztem a dolgok mögé, csak egyszerűen érdekelt, hogy működik, és aztán utána persze úgy gondoltam, hogy ezt etikusan kellene művelni, és ebben a témában aztán elkezdtem cikkeket írni egy blogba. Ez kezdődött 2008-ban, az is a címe a blognak, hogy Etikus Hacker blog, vagy Etikus Hacker cikksorozat. Hogy én az etikus hekkelést csinálom kvázi nap, mint nap, az abból áll, hogy igazából nagyon fontos, hogy az ember állandóan friss maradjon, mindig képezze magát tovább és tovább. Én ugye alapból autodidakta módon kezdtem el magam képezni, tehát az interneten olvasgattam dolgokról, és úgy próbáltam összeszedni a tudásmorzsákat, és ez ma sem különbözik nagyon sokban. Olvasgatom a híreket. Felállítottunk egy vezeték nélküli teszthálózatot, amit arra fogunk felhasználni, hogy bemutassam, hogyan lehet feltörni a régebbi fajta titkosításnál használt jelszót. Keressük meg ezt a hálózatot, amiről szó van. Most egy úgynevezett hamis azonosítás nevű támadást fogok végrehajtani, aminek az a lényege, hogy megpróbáljuk elhitetni a hozzáférési ponttal, amelyik szolgáltatja ezt a vezeték nélküli hálózatot, hogy mi jogosultak vagyunk adatokat küldözgetni neki, és ezek után elfogadjon minden tőlünk érkező adatot. Megkaptuk, hogy sikeres volt ez a támadás, most azt fogjuk csinálni, hogy nagyon-nagyon sok adatra van nekünk szükségünk, és amit látható, a levegőből elkaptunk egy csomagot, és utána ezeket folyamatosan elkezdtük visszaküldeni a hálózatba, és ezzel a hálózatot arra kényszerítettük, hogy még több adatot küldjön vissza nekünk. Tehát arra kényszerítjük a hálózatot, hogy forgalmat generáljon saját magán, és az a sok titkosított adat, amit itt össze tudunk gyűjteni, ez használható arra, hogy aztán később statisztikai analízissel megállapítsuk a hálózat titkosításához használt jelszót. Ezt a programot ráküldöm erre a sok adatra, amit lementettünk a levegőből, és meglátjuk, hogy sikeresen visszaszerzi nekünk a jelszót. Elolvassa először az összes fájlunkat, kiolvassa belőlük a megfelelő csomagot, megkérdezi, hogy melyik hálózatot szeretnénk, az egyes hálózatot szeretném támadni.
ezek után újra beolvassa a fájlokat, és ki is írja nekünk, hogy a kulcsot megtalálta. Ahhoz képest, hogy Domi ilyen fiatal, nagyon büszkék vagyunk rá, hogy ennyire fejlett a számítástechnikában, és nagyon büszkék vagyunk rá, hogy meghívták őt Amerikába, Miamiba egy előadást tartani, amiben nyilván az is benne van, hogy gátlás nélkül és könnyedén tud beszélni. Olyan számomra is meglepő módon ki tud állni közönség elé, és 3-4 számítógéppel föl alá járva előadást tartani, ami, hát megmondom őszintén, hogy mondjuk én nem vagyok ennyire lezser egy ilyen előadásnál. Nagyon szeretek zongorázni, mert mindig kikapcsolja kicsit az agyamat, és igazából megnyugtat. Amikor rágódom valami problémán, akkor mindig nagyon sokat szokott segíteni, hogyha eljátszok egy-két dallamot, és egyszerűen csak arra gondolok, hogy most játszom valamit. Nagyon érdekes év volt, mert a tavasz folyamán már lehetett látni, hogy mindent elvisznek a hackerek, ami mozdítható. Néhány olyan cég dőlt be a hackerek támadás alatt, amiről aztán tényleg senki nem gondolta volna. Ez a fajta támadás hívja életre azt a szakmát, amiben mi dolgozunk, amit úgy hívnak, hogy etikus hackelés, aminek tulajdonképpen az a feladata, hogy megelőzzük ezeket a biztonsági problémákat. Mi előbb tudjuk, hogy biztonsági rés van egy adott hálózatban, mint hogy valaki odaérne és ténylegesen kárt okozna. Ez olyasmi körülbelül, mint az autóiparban a törésteszt. Tehát, hogyha én meg akarok róla győződni, hogy biztonságos egy autó, akkor a legszebb módja ennek, már bocsánat a kifejezésről, hogy szép módja, hogy ripityára töröm, és akkor megnézem, hogy mi történt vele. Az etikus hacker valami ilyesmit csinál, ellenőrzött és megrendelt körülmények között. A Domi az nagyon érdekes, hogy már 16 éves korában itt gyüzsögött körülöttünk, írt etikus hacker blogot, én az ő blogját találtam meg tulajdonképpen, és ő már akkor valahogy a fejébe vette, hogy nem csak, hogy ezzel a szakmával szeretne foglalkozni, hanem ő ezt tanítani szeretné, és nagyon sokat tett is érte, tehát ő már konferencia előadó volt 17 évesen, most pedig együtt fabrikálunk egy olyan online képzést, amiben ő lesz az oktató, és angol nyelven a világ többi országában fog etikus hacker képzést tartani. Hamarosan kiutazom az Egyesült Államokba, ahol a kedvenc témámban fogok előadást tartani, ez a rádiós eszközöknek a biztonsága. Megpróbálom az elmúlt 5 évben felfedezett biztonsági hibákat, illetve kutatások eredményeit összegezni, és mindezt gyakorlati példákon át illusztrálva bemutatni az amerikai közönségnek. Olyan kísérleteket is végzünk, hogy más kutatók által bemutatott biztonsági problémákat, mint például telefonok egyszerűen a hallgathatósága, ezeket megpróbáljuk kiküszöbölni, és megoldásokat keresünk arra, hogy ne lehessen egyszerűen lehallgatni otthoni vezeték nélküli telefonokat. 2008 óta egy megfelelő eszköz és egy internetről beszerezhető program segítségével ugyanis ez lehetséges, mint ahogy ezt most láthatjuk és hallhatjuk is. Jó, mert akkor meg azt lehetne csinálni, hogy meghirdetjük angolul, és szépen tartani különböző időzónákban. Idén nyáron kezdtem el kravmagázni, ez egy magyar gyökerekkel rendelkező taktikai és önvédelmi rendszer. Azért szeretem nagyon csinálni ezt a rendszert, illetve ezt az edzést, mert úgy gondolom, hogy ha mozgok és kimozdulok otthonról, akkor az legyen egyben hasznos is. Barátaimmal alapítottunk közösen egy céget, amelynek fő tevékenységi köre és célja egy olyan automatizált szoftver létrehozása, amely aztán a mi szervereiken futva különböző weboldalak, akik előfizetnek erre a szolgáltatásra, ezeknek a weboldalaknak a biztonsági hibáit tesztelni naponta. Már eléggé közel állunk ahhoz, hogy elindítsuk az első
béta tesztelői fázist, ami 1 hónapig fog tartani, és nagyon reméljük, hogy ezzel kiküszöbölünk minden problémát, ami a szoftverrel kapcsolatban adódhat, és azok után remélhetőleg november elején már piacra tudunk vele lépni. A jövőben is azzal szeretnék foglalkozni, hogy a gondjaimra bízott informatikai rendszerek biztonságát megőrizzem, illetve megerősítsem. Ez volt a Keresztmetszet, jövő héten is jelentkezünk, addig is vigyázzanak rendszereikre. Viszontlátásra!